Az endometriózis sok szempontból még mindig rejtélyes betegségnek számít, gyakoriságát tekintve a termékeny nők akár 10%-át is érintheti. Tünetei között szerepel a fájdalmas menstruáció és a meddőség is. A betegségről egyre többet próbálnak beszélni az érintettek és az orvosok is. Nyíregyházán például idén is színes figyelemfelkeltő programokat szerveznek az endometriózis világnapján. Vendégem a témát illetően itt a 35 perc stúdiójában a nyíregyházi világnapi program szervezője, Porkolábné Barbara. Köszöntöm, Barbara, és köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Ugye ebből kiderül, ebből a felvezetőből, hogy ez már nem az első ilyen jellegű program. Mikor volt? Hát a legelső az múlt év márciusában volt a világnap megrendezésre, utána pedig augusztusban volt egy jótékonysági futás, és annak a befolyt összegéből pedig októberben és novemberben ilyen kis tini kis okosokat osztottunk szét a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei házi orvosok, gyerekorvosok és gyógyszertárakban. Ez újdonságnak számít? Ez a kisokos, ez a kiadvány miben tud ez segíteni? Miről tájékoztat? Lényegében ez a kisokos, ez maga az endometriózisról szól, a tünetekről, hogy mit figyeljünk meg magunkon, illetve a specialistákat ajánlja, és magát az Együtt Könnyebb Női Egészségért alapítványt, hogy hol lehet esetleg segítségért hozzájuk fordulni, és milyen segítséget tudunk nyújtani. Miért nevezhető ez a tünetegyüttes, ez a betegség rejtélyesnek? A mai napig nem találják meg a kiváltó okát. És mivel a kiváltó okát nem tudják, így csak tünetileg lehet kezelni, ez lehet műtéti úton vagy gyógyszeres kezeléssel. Amire önök szeretnék, gondolom, itt a világnapi program kapcsán is felhívni a figyelmet, hogy minél előbb forduljanak szakemberekhez azok, akik bizonyos tüneteket mondjuk hosszabb távon tapasztalnak. Elsődleges mindig az, hogy minél előbb tudjanak az érintettek a specialistákhoz, illetve az orvosokhoz fordulni, bármilyen tünettel nyugodtan menjenek el a nőgyógyászhoz és keressék fel, és akkor utána már a gyermekáldást is könnyebben el tudják kezdeni, és könnyebben fog sikerülni is. Maga a betegség elnevezése, meg tudjuk-e mondani, hogy mikori? Hát maga az endometriózis, az ugye maga a ményáka hártya az endometriumnak a nevéből ered, hiszen a normális esetben ez a mély üregen belül megtalálható, és a mély üregen kívüli endometriumok okoznak problémát. Ez ugye lehet esetleg egy csokoládéciszta, ez még a jobbik eset, vagy pedig maga a bélrészen, hólyag részen, a hasúrági részben megtalálható. Mi a tapasztalat, hogyha az érintett betegségben szenvedő hölgyek találkoznak, tapasztalatot cserélnek, ha már ugye tudják, hogy mi a probléma, az előre tudja elvinni esetleg a folyamatokat? Mindenféleképpen fontos, hogy tudják, hogy nincsenek egyedül. Amíg egyedül érzi magát valaki, sokkal könnyebben lemond magáról is, illetve arról is, hogy minél előbb diagnosztizálva legyen a betegsége. Viszont, hogyha látja, hogy igen, más is ugyanebben a betegségben szenved, és végigmegy az úton, és esetleg sikerül a baba, akkor már könnyebben erőre kap, és ezek a világnapok is arra szolgálnak, hogy megmutassuk, hogy igen, nincsenek egyedül, kapnak segítséget, ez akár lehet egy érintett, lehet maga az alapítvány, vagy az orvos, de kap, igenis érezzék úgy, hogy bele kell vágni, nem szabad ezt így félbehagyni. Az első nyíregyházi szervezés alkalmával mennyire hallották meg az önök hívószavát az érintettek? Legelső alkalomból úgy gondoltuk, hogy kevesebb lesz az érdeklődő, mivel tabu téma. Annak ellenére telt házzal indultunk, több mint 50 fővel, ami meglepő volt. És ezért is éreztük úgy, hogy ezzel foglalkozni kell, és minél többen, hiszen hogyha itt a keleti régióba ennyi az érdeklődő, akkor országosan is nagyon sok érintett lehet, és minél több hiteles információt kapjanak az érintettek. Úgy tűnik, hogy akkor ezáltal egy önként vállalt, de feladathoz jutottak, megjutott ön, mint szervező. Mit lehet elmondani az idei programról, az idei eseményről?
Március 7-én szombaton a Hungesz Hotel Sóstóba kerül megrendezésre az Endometriózis Világnap. 9 órától fog kezdődni a regisztráció, és 9:30-tól kezdődik maga a program. Úgy lett felépítve, hogy az érintettek minél közelebb tudják magukat érezni ehhez a témához, egy én történettel fog kezdődni. Utána megpróbálunk az alternatív gyógyászatra is rámenni, hiszen nem mindenki úgy gondolja, hogy elsőnek orvoshoz szeretne ezzel a problémával fordulni, vagy műtét, tehát bevállalni ilyen hirtelen, és akkor lesz egy akupunktúrával, masszázsal, illetve maga a testünkkel kapcsolatos előadás, utána egy orvos szakértő, egy specialista fogja elmondani az ő szemszögéből a gyermekvállalás, endometriózis és adenomiózis kapcsolatát, és lehet tőle nyugodtan kérdezni. És utána folytatva az alternatív vonalat, lesz egy lényegében mentálhigiénés előadás, ami maga a stresszkezelés, az étkezés és a mozgásnak a fontosságára próbálja felhívni a figyelmet. És az utolsó kérdésem pedig az, hogy ha lezajlik ez a rendezvény, de nyilván vannak olyan érintettek, akik valamilyen ok folytán nem fognak tudni ide elmenni, ők kit kereshetnek, kihez szólhatnak, kitől kérdezhetnek, akár alapítványi, egyesületi szinten? Magát az alapítványt meg tudják keresni, hogyha az internetes felületekre beírják, hogy Endometriózis Magyarország, vagy Nőegészségért Alapítvány, és akkor feljönnek azok a felületek, ahol maga a világnaphoz a regisztrációkat is elérik, hogy tudjuk a férőhelyet biztosítani, illetve magát, az információkat, és hogy kikhez tudnak fordulni a problémákkal. Köszönöm, hogy ezeket elmondta, Barbara. Köszönöm szépen.